Na szóval, íme itt a kütyű. Ez a kütyű, ez Amerikából jött, úgy hívják, hogy szférónak kell ejteni. Mi van benne? Én vagyok a véges professzor. Egy gömb van benne! De a gömbnek kell egy kis bölcső. Betesszük a gömböt. Amerikai stílusú, ezért át kell alakítanunk magyar-európai stílusúvá. Ide várakozik a konnektor, ide beleillesztjük. Jaj, vigyázz, ráz! Ne dugd bele az ujjadat. Gyerek ujját meg különösképpen ne dugd bele. Nézzük, hogy mit csinál a gömb, ha kap a seggébe egy dugót. És mit csinál? Felvillant egy kék lámpa. Én nagyon sunyi vagyok, én már etettem. Most itt jön a csomagolás újabb trükkje. Kivesszük belőle a leírást. A leírás mindennél fontosabb. Leírja, hogy mit kell csinálni. Fogom ezt a gömböt, kiveszem, és megrázom. Elővesszük az iPhone-unkat. Itt fonja az iPhone-t. Megkeressük a Sphere gombot. Sphera Drive. Ez ő. Shake Sphero to wake up. Rázd meg ezt, hogy felébredjen. Bluetooth. Bekapcsolás. És mindjárt lesz itt boldogság. Mit csinálsz? Csinálj valamit, hülye gyerek. Na, igen. Kapcsolódva van. Aha. You earned the Nitro Achievement. 10 pontot kaptam valamiért. Azt nem értem, hogy mi a franc az. Itt már a színeket be lehet állítani. Beállítom ilyenre a színeket, de örülök neki, hogy beállítottam. És most megnyomom a pirosat, és most megnyomom a másik pirosat, és nem tud. Na most már gurulnia kell. Ugye milyen jó játék? Nem volt több az egész $130. Egy robot azt csinál, amit ő akar. Én meg semmit, persze. Aha. You earn, megint nyertem valamit. És most körbeforog ez a kék, kérdezi, látom-e? Látom. És akkor tesztelem. És akkor megnyomom a teszt gombot. Hoppá! Elment! Yes! Mindjárt, ne bújj el bácsitól! Nem arra kell menni! Úristen! Megőrült a golyó. Átveszem az irányítást. Mindjárt. Hülye vagy? Hova mész? Segítség! Igen! Vissza, gyere! Vissza arra! Erre vissza ide gazdihoz szépen! Szépen gazdihoz! Mi csinál? Rossz kutya! Na most aztán véged van. Megállunk. Miért nem tudunk megállni? Aha, megálltunk. Most ezt... Jaj, mit csinál? Visszajön. Mit csinálsz te? Belement a dobozba, nézd már meg. Hát igen, itt már lapátként működik. Ez például baromi hasznos, hogyha a gyerek túl mélyre merül, és akkor ezzel a fénnyel felcsalogatjuk a medence aljáról. Életmentő lehet ez a szerkezet, ez a kis robotocska. Igen. Helyedre! Nem oda, nem az a helye. Jaj, benne menjen abba a pisztolába. Ide visszajön hozzám, ide szépen gazdihoz. Látjátok, $130. Rázol egy szar telefont, ez meg rohangál. Hát nem élmény! Vegyük meg!